Mit tudunk Liechtensteinról? Sokan azt mondják, hogy egy adóparadicsom. Mások úgy gondolják, hogy csak egy papíron lévő ország, ami lényegében Svájcból él. Ebben a videóban megnézzük a tényeket, és megkérdezzük a helyieket, hogy mit gondolnak erről a kérdésről. Tehát Liechtenstein egy kis hercegség Európa szívében, Ausztria és Svájc között. Ma körülbelül 40 000 ember él itt, és mindössze 160 négyzetkilométeres a területe, ami kisebb, mint egy közepes nagyváros. A területet már sok ezer éve lakták, de az ország, ahogy ma ismerjük, 1719-ben jött létre, amikor a Vaduz és a Schellenberg nevű területeket egyesítették és hercegséggé emelték a német-római birodalomban. A hercegség kezdetben szegény, agrár jellegű terület volt, és még a Liechtenstein család uralkodói sem laktak itt hosszú ideig, inkább Bécsben éltek. A 19. század végén és 20. század elején Liechtenstein először textiliparral, majd egyre több ipari és szolgáltató tevékenységgel próbált talpon maradni. Stabil kapcsolatot alakított ki Svájccal. A II. Világháború után az ország gazdasága gyorsan átalakult. Az addig mezőgazdasági alapon működő társadalomból modern, exportorientált ipari és szolgáltató gazdaság lett, amiért sok vállalat választotta üzleti központjául. Liechtenstein soha nem volt tagja az Európai Uniónak, viszont ma tagja az Európai Gazdasági Térségnek és a Schengen övezetnek, illetve svájci frankot használ. A gazdaság egyik fő vonzereje az alacsony adók és a stabil jogi környezet, ami miatt sok nemzetközi cégalapítvány és bank működik innen. Ez adta pontosan azt a sztereotípiát is, hogy adóparadicsom. De a valóság az, hogy Liechtenstein egy nagy ipari exporttal és pénzügyi szolgáltató szektorral rendelkező, fejlett állam lett, nem csak egy adómenekülőhely. Legalábbis papíron ezt mondják róla. És most menjünk el a helyszínre, és nézzük meg, mit gondolnak a helyiek erről. Érdekesség, hogyha már itt járunk Liechtensteinben, hogy ugye ez egy hercegség. És a herceg Vaduz városán belül a Vaduz kastélyban lakik ott fönt. Második Hans Ádám hercegnek hívják, aki jelenleg most uralkodik ugye a városba, vagy a városállamban. És hogyha szerencsénk lenne, akkor még akár itt sétálgatna és találkozhatnánk is vele. Amúgy ez a kastély nem látogatható, hiszen, mint mondtam, ő ott lakik. Itt van a 0 kilométerköve Liechtensteinnek. Ez itt az alfája és omegája. Szélébe, hosszába ez itt a 0 pont. Itt vagyunk most a Vadúzi sétáló utcában, és innen most még közelebbről lehet látni a kastélyát a hercegnek. Világít a lámpa, úgyhogy azt sejtem, hogy otthon van. Közben már besötétedett itt Vaduzban, és hát egyelőre kudarcba fulladt a küldetésünk, mégpedig azért, mert több embert is megkérdeztem, hogy lennének olyan szívesek, és a liechtensteini videónkhoz válaszolnának egy pár kérdésre, és hát ilyen látszólag nagyon kedvesek, mosolyognak, köszönnek az utcán. Nagyon sok külföldit láttunk itt, ővelük egyáltalán nem is lehet szóba állni, tehát hogy hiába nézel rájuk, veszed fel a szemkontaktust, köszönsz, vagy akármi, se kép, se hang. A helyiek azok köszönnek. Megszólítod őket, és akkor azt mondják, hogy hát nemhogy arccal nem, alapból nem szeretnének szerepelni a videóba, tehát még a kérdésre sem válaszolna a videó keretén belül. De ezt nagyon kedvesen adták a tudtunkra, többen is, több hölgy, több úr. És mire oda jutottunk volna, hogy elkezdjük felvenni ugye a kérdésekre a videót, ugye már ők tovább is álltak, és nem is engedték meg még arc és semmi nélkül sem. Szóval egy picit olyan zárkózottaknak mondanám őket. Ma újra megpróbálkozunk itt Liechtensteinben szóra bírni az itt lakókat. Kíváncsiak vagyunk, hogy mit gondolnak egy-két kérdésről. Azért azt el kell, hogy mondjam, hogy ma se kell a tömegen átverekedni magunkat. Most érünk megint oda a sétáló utcának az elejére, és azt azért mondjuk el, hogy nem sok ember lézeng az utcán. Megint itt vagyunk a sétáló utcánál, ennél a szép kis templomnál, és kíváncsi vagyok, hogy ma sikerrel járunk-e. Ugye azt tudni kell, hogy a svájciak is zárkózottak, hát a liechtensteiniek még őnáluk is zárkózottabbak. Nem biztos, hogy szerencsénk lesz, de drukkoljatok. Entschuldigung, darf ich was fragen? Nincsenek emberek, basszus. Hi. Do you speak English?
A little, because we are doing a video from Liechtenstein, and we would like just to ask you because you are tourists here, right? We are group trip, so Okay. we have no time. Okay, I understand. Now Why do you think is it interesting this country, this small country, in your opinion? Why is it interesting for you Sorry. here? Why is it interesting for you here in Liechtenstein? Because What it's do you heard about that? rich Okay. and the view beautiful. First time here? Yeah. Okay. Thank you. Have a good one, bye-bye. Látjátok, ez a sztereotípia erről az országról, hogy gazdag, meg tiszta, meg szép. De a legfőbb, hogy gazdag. És nézzétek meg, hogy mennyi építkezés van itt ahhoz képest, hogy milyen kis picike ez az ország. Ugye körülbelül 106 négyzetkilométer a területe, és legfőképpen hegyes. Endlich haben wir eine Liechtensteiner Einwohner gefunden. Wir machen von Liechtenstein auf unserem YouTube-Kanal jetzt ein Video. Und wir suchen einen Liechtensteiner oder Liechtensteinerin und würden wir gerne mal Sie fragen. Nur fragen. Aber, Ich will nicht ins Video. gut, aber ich wollte nur fragen, wie ist das Leben hier? Toll. Das weiß ich. Das Also weiß das ich. Leben- Schwierig für einen normalen Menschen hier zu leben. Also heute, das Leben ist hier schön. Ja, Sehr schön. ja. Wie meinst du schwierig für einen normalen Menschen? Ja, keine Ahnung. Schwierig oder einfach Nein, oder einfach. Steuer etc. Arbeit muss man finden. überall. Super, Es wird freue wieder mich. gebaut im Land. Ja, viel. Ja. Überall. Überall wird gebaut. Ja. Wir haben zu viel Geld. Ja. Dann ziehen wir auch hier ein. Ne? Gerne. Aber für uns ist es nicht einfach, hier einzuziehen und Arbeit und Sie Wohnung. kriegen, glaube ich, keinen Aufenthalt. Ja, das ist das Problem. Das ist das große Muss Problem. erst mal Geld bringen, ne? Ja, Viel Geld. Ja, ist so. Ja, das wissen wir schon, ja. Akit eddig megkérdeztünk, senki nem akart arccal szerepelni, kivétel a turistákat. És hát, amit tudunk, megmutatunk nektek, és tényleg megkérdezzük az embereket, de ugye tudjuk, hogy miért nem akarnak arccal, vagy akár egyáltalán szerepelni a videóba. Mindenkinek a képzeletére bízzuk. És hát igen, azért hallhattátok a nénit, hogy ő szeret itt élni, és egy-két részletet azért így a beszédéből bevágtunk nektek, de tényleg azt mondta ő is, hogy a háttérbe akar maradni, hogy kérdezzünk fiatalabbakat, meg stb. De hát nem, hogy fiatal, senki nincs kávé az utcán, úgyhogy hát ez van. Ez a szomorú valóság. Liechtensteinbe is feltettünk bizonyos kérdéseket az embereknek, több-kevesebb sikerrel. Korábban már tettünk egy próbát, később érkeztünk meg Vaduz városába, a fősétáló utcába, ugye kastélylábához, és nem igazán jártunk sikerrel, nem nagyon tudtunk senkit sem megkérdezni. Most napközben mentünk, amikor még világos volt, hogy hát ha szerencsével járunk, sütött szépen a nap, jó idő volt, találkoztunk is turistákkal, de igazi liechtensteini emberekkel, több-kevesebb sikerrel. De ez is elgondolkodtató, hogy találkoztunk egy német párral, és ők azt mondták, hogy mikor megszólítottuk őket, hogy ők idevalósiak? Nem, hamburgiak. Jó, oké. És mit gondoltok Liechtensteinről? Hát itt nincsen ember, nem lehet senkit se kérdezni. Rögtön ez volt, meg ez a gazdagság, tisztaság, biztonság, tök szép meg minden, de egy felfújt kis állam. Ezt mondták a németek. Így vélekednek ők róla, ők személy szerint. Aztán amikor megkérdeztünk titokban egy nénit, ő liechtensteini volt, ő azt mondta, hogy ő inkább a háttérbe szeretne maradni. Egy szó mint száz, bárhol is élsz a világon, mindenhol meg kell, hogy dolgozz a pénzért. Ja, és a legfontosabb, ne felejtsetek el minket követni Instán, illetve Facebookon, hiszen ott a sztorikba rögtön azokból az országokból posztolunk, ahol éppen vagyunk, hiszen mi már most jelenleg úton vagyunk, egy nagyon hosszú utazáson. Ha ezt a videót nézed, akkor valószínűleg most Kínában járunk. Just like a shooting star turns into dust.